16. fejezet. Hogyan megy végbe a megváltás műve az egyes hívők életében? A keresztség és az úrvacsora rendeltetése. Első pont. Hogyan kezdődik a megváltás munkája az egyének életében? Ki a kezdeményező? Zsoltárok 33:5. Az Úr kegyelmével telve a föld. Zsoltárok 14:2. Az Úr letekint a mennyből az emberek fiaira, hogy meglássa, van-e értelmes, Istent kereső. Lukács 19:10. Azért jött az ember fia, hogy megkeresse és megtartsa azt, aki elveszett. János 6:44. Senki sem jöhet én hozzám, ha az Atya, aki elküldött engem, nem vonzza őt. Jelenések 3:20. Az ajtó előtt állok és zörgetek, és ha valaki meghallja az én szavamat, és megnyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, vele vacsorázom, és ő én velem. Isten azt akarja, hogy minden ember üdvözüljön. 1 Timóteus 2:4. Ezért mindenütt munkálkodik a földön a Szentlélek által, ahol csak nyitottságra, készségre talál. Az elsőként idézett Zsoltár-ige, az Úr kegyelmével telve a föld, a Szentlélek emberi szívekben végzett munkájára utal a kegyelem szóval. Egyetlen értelmes, Istent kereső sem kerüli el az ő figyelmét. Nem vár arra, hogy az ember keresse, ő keresi az embert. Ha egy ember keresi az igazságot, keresi Istent, akkor ennek előzménye van. Isten előbb kereste már őt a Szentlélek lehellet finom, személyiségét, szabadságát tiszteletben tartó sugallataival, késztetéseivel. Külső szemlélőként sok ember életében nem látható nyoma annak, hogy bármilyen módon is kapcsolatba kerülne az Isten kérdéssel. Ennek két oka lehet. Vagy azért van így, mert a Szentlélek legelső késztetéseit is visszautasították már, vagy pedig nem jött még el életükben az az idő, amikor fogékonnyá váltak volna Isten vonzásának az érzékelésére. A János 6:44-ből idézett ige nem azt jelenti, hogy Isten egyeseket vonzana, másokat pedig nem, hanem azt, hogy ha valaki a megváltóhoz, Jézushoz fordul, annak mindig van egy rejtett előzménye, az Atya vonzása. Isten teljes mértékben tiszteletben tartja az emberi szabadságot. Megteheti az ember, hogy meghallani sem akarja az őt kereső Isten szavát, így elvágja annak az útját, hogy a keresés vagy vonzás folytatódjék az életében. Jegyzet. Az első ponttal kapcsolatban lásd a 9. fejezetben foglaltakat. Második pont. Mi történik, ha valaki meghallja az őt kereső Isten zörgetését? Jézus a tékozló fiúról szóló példázatával szemléltette ezt. Lukács 15:17-24. Egy embernek 2 fia volt. Mondta a fiatalabb az ő apjának: Atyám, add ki a vagyomból rám eső részt. És ő megosztotta köztük a vagyont. Nem sok nap múlva aztán a kisebbik fiú, összeszedve mindenét, messze vidékre költözött, és ott eltékozolta vagyonát, mivel hogy tobzódva élt. Miután mindent elköltött, támadt nagy éhség azon a vidéken, s ő kezdett szükséget látni. Akkor hozzászegődött annak a vidéknek az egyik polgárához, aki elküldte a mezőire disznókat legeltetni. Kívánta volna megtölteni a gyomrát azzal a moslékkal, amit a disznók ettek, de senki sem adott néki. Mikor aztán magába szállt, mondta: Az én atyámnak milyen sok bérese bővölködik kenyérben, én pedig éhen halok meg. Felkelvén elmegyek az én atyámhoz, és ezt mondom néki: Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened.
nem vagyok immár méltó, hogy fiadnak hívattassam, tégy engem olyanná, mint egy a te béreseid közül. Felkelve elment az ő atyjához. Mikor pedig még távol volt, meglátta őt az atya, megesett rajta a szíve, odafutva nyakába esett és megcsókolgatta őt. Mondta néki a fia: Atyám, vétkeztem az ég ellen és te ellened, nem vagyok immár méltó, hogy a te fiadnak hívattassam. Atya pedig mondta szolgáinak: Hozzátok ki a legszebb ruhát, adjátok fel rá, húzzatok gyűrűt a kezére és sarut a lábára. És előhozva a hízott tulkot, vágjátok le, együnk és vigadjunk, mert ez az én fiam meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott. A Szentlélek késztetéseinek meghallása kettős következménnyel jár az ember életében. Bizalom kezd ébredezni benne Isten iránt, és elismeri a maga elveszettségét, bűnös voltát. Ha végül ebből az az elhatározás érlelődik meg benne, hogy meg akarja találni Istent, meg akarja szólítani bűnvallásával és segítségül hívásával, akkor megszületik benne a hit. A bibliai fogalom szerinti hit lényege ebben az idézőjeles képletben foglalható össze. Bízom Istenben, plusz nem bízom magamban, egyenlő, rábízom magam, segítségül hívom őt. Bővebben, bízom Istenben, az ő jó akaratában, igazságosságában, kegyelmében, plusz nem bízom magamban, saját jóságomban, akaraterőmben, egyenlő, rábízom magam, segítségül hívom őt. A hitnek fordított ószövetségi szó alapjelentése szilárdság. A megfelelő újszövetségi kifejezésé a bizalom. A hit további növekedése, egészséges fejlődése azt eredményezi, hogy az ember bizalma mind szilárdabbá lesz Istenben, megingathatatlanná válik. Isten azonban már a hit első derengésére, a hit kezdeményére is válaszol. Elébe megy az embernek, és azonnal magához fogadja, azonnal megbocsát neki, amint ezt az idézett példázat ábrázolja. Ezzel hatalmasan megerősíti az ébredező hitet. Bátorságot, reményt önt, a méltatlansága tudatában hozzá bizonytalanul félve közeledő ember szívébe. Ez a hit általi megigazulás, az érdem nélkül elnyert ingyen kegyelem, megbocsátás és visszafogadás. 3. pont. Mi a neve annak a döntő lelki eseménynek, amely mindazok életében megvalósul, akik megnyitják az ajtót a Szentlélek szívükben való munkálkodása előtt? János 3:8. A szél fúj, ahová akar, és annak zúgását hallod, de nem tudod, honnan jön és hová megy, így van mindenki, aki lélektől született. János 3:6-7. Ami testtől született, test az, és ami lélektől született, lélek az. Ne csodáld, hogy azt mondtam néked, szükség néktek újonnan születnetek. 1 Péter 1:23. Akik újonnan születtetek, nem romlandó magból, hanem romolhatatlanból, Isten igéje által, amely él és megmarad örökké. Máté 13:44. Hasonló a mennyek országa a szántóföldben elrejtett kincshez, amelyet megtalálva az ember elrejti azt, és afelett való örömében elmegy, hogy eladva mindenét, amije van, megvegye azt a szántóföldet. Máté 13:45-46. Ismét hasonló a mennyek országa a kereskedőhöz, aki igaz gyöngyöket keres, aki rátalálva egy drága gyöngyre, elment és mindenét eladva, amije volt, megvette azt.
Újjászületés a neve annak a nagy fordulatnak, amely végbe megy az emberben, ha megnyitja az ajtót. A Szentlélek munkálkodása olyan gyökeres változást idéz elő személyiségében, gondolkodásmódjában, érzelmeiben, ízlésében, mintha csak újjászületett volna, egy új és más emberként. Gyakran Isten beszédének a hallgatása vagy olvasása által fúj a szél, úgymond egy-egy ember életében. Ezért beszél Péter apostol az ige magvából való újjászületésről. Jellegzetessége az újjászületés fordulatának, hogy egyszer csak hirtelen megszületik az emberben az elhatározás, hogy Krisztust akarja követni. Jellegzetessége az is, hogy nagy örömmel jár együtt döntés meghozatala. Bármit és mindent örömmel odaad a nagy kincsért, amelyre rátalált, azaz Isten országa evangéliumáért, a megváltás kegyelmében való részesülésért. 4. pont. Milyen kapcsolatban van egymással az újjászületés és a keresztség? Mi következik ebből? Jézus kijelentése, János 3:5. Bizony, bizony mondom, ha valaki nem születik víztől és lélektől, nem mehet be Isten országába. Titus 3:5. Az ő irgalmasságából tartott meg minket az újjászületés fürdője és a Szentlélek megújítása által. Jézus tanítványainak adott úgynevezett nagy misszió parancsából. Máté 28:19. Tegyetek tanítvánnyá embereket, és kereszteljétek meg őket. Márk 16:16. Aki hisz és megkeresztelkedik, az üdvözül. Máté 3:13-16. Eljött Jézus Galileából, Názáretből, ahol felneveltetett, és ahol mintegy 30 éves koráig élt, lásd Lukács 3:23, a Jordán mellé keresztelő Jánoshoz, hogy megkeresztelkedjék általa. János azonban visszatartotta őt, mondván: nekem kell általad megkeresztelkednem, és te jössz én hozzám. Jézus pedig felelve mondta néki: engedj most, mert helyén való nékünk minden igazságot betöltenünk. Pontosított fordítás. És Jézus megkeresztelkedve azonnal kijött a vízből. A keresztség mögött álló eredeti görög szó, a baptizma jelentése alámerítés. Ez volt a keresztség formája kezdetben, Jézus is így keresztelkedett meg, és a kereszténység első századaiban is alámerítéssel kereszteltek. Jegyzet. A keresztény keresztség előzménye a keresztelő János által gyakorolt keresztelés volt. Ennek is volt előzménye az úgynevezett prozeliták beavatási szertartása. A római birodalomban szétszóródott zsidók sokfelé zsinagógákat építettek, és az itt tartott istentiszteleteket, ahol felolvastak az ószövetségi írásokból, nem zsidó származású szimpatizánsok is látogatták. Azokat hívták közülük prozelitáknak, akik formálisan is a zsidó közösséghez csatlakoztak. A zsidók többféle tisztulási szertartást gyakoroltak a mózesi törvény alapján. Úgy vélték, hogy ha egy pogány vallási közösségük részévé kíván lenni, akkor neki teljes tisztulásra van szüksége, ezért alámerítés nyomán fogadták be az illetőt az izraeliták gyülekezetébe. Keresztelő János viszont zsidókat keresztelt alámerítéssel, aminek az volt az üzenete, hogy a zsidóknak is teljes tisztulásra van szükségük a messiás megjelenése előtt. A keresztség, a tanítvánnyá válás, az újjászületés megpecsételése, valamint ünnepélyes megvallása Isten és az emberek előtt. Jézus annyira fontosnak tartotta az újjászületés belső lelki eseményének ezt a rögzítését,
hogy maga is megkeresztelkedett, noha neki nem lett volna rá szüksége, amint ezt Keresztelő János is érzékelte. Sőt, nem csak megkeresztelkedett, hanem egy jelentőségteljes mondattal meg is indokolta, hogy miért cselekedett így. Helyén való nekünk minden igazságot betöltenünk. Egybefoglalva magát tanítványaival, igazságnak nevezte a keresztséget, amelyet helyén való betölteni nekik az ő példaadása szerint. Mindezekből az alábbiak következnek. Akkor van értelme a keresztségnek, akkor hiteles, ha az újjászületés lelki eseménye áll mögötte. Ennél fogva a Krisztus rendelése szerinti keresztség értelemszerűen felnőtt keresztség. 5. pont. Mit mond az írás a keresztség lelki tartalmáról, jelentőségéről? Róma 6, 4-6. Eltemettettünk azért ővele, Jézussal együtt, a keresztség által a halálba, hogy amiképpen feltámasztatott Krisztus a halálból az Atyának dicsősége által, azonképpen mi is új életben járjunk. Mert ha az ő halálának hasonlatossága szerint vele egyé lettünk, bizonyára a feltámadásáé szerint is azok leszünk. Mert aki meghalt, felszabadult a bűn alól. Tudván azt, hogy a mi óemberünk ővele megfeszítetett, hogy megerőtlenüljön a bűnneke teste, hogy ezután ne szolgáljunk a bűnnek. Így hangzott Isten üzenete a bűnbánattal megtérő korábbi üldözőhöz, Pálhoz. Apostolok cselekedetei 22.16. Most annak okáért mit késlekedsz? Kelj fel, keresztelkedj meg, mosd le bűneidet, és hívd segítségül az Úr nevét. 1 Péter 3.21. A keresztség nem a test szennyének lemosása, hanem jó lelkiismeretért folyamodás Istenhez. Pontosított fordítás. Máté 28.19-20. Tegyetek tanítvánnyá minden népet, kereszteljétek meg őket az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, és tanítsátok őket, hogy mindazt megtartsák, amit én parancsoltam néktek. Máté 3.16-17. Amint Jézus megkeresztelkedett, azonnal kijött a vízből, és íme az egek megnyilatkoztak néki. Látta Isten lelkét alájönni, mint egy galambot, és ő rászállni. És íme egy égi hang ezt mondta: ez az én szeretett fiam, akiben én gyönyörködöm. Péter pünkösdi prédikációjában hangzott el, Apostolok cselekedetei 2.38. Térjetek meg, és keresztelkedjetek meg mindnyájan Jézus Krisztus nevében a bűnök bocsánatára, és veszitek a Szentlélek ajándékát. A keresztség szimbolikája az újjászületés lelki eseményét ábrázolja. A keresztségben részesülni kívánó azt az egész további életére szóló döntését és kívánságát fejezi ki, hogy régi, énközpontú életét akarja eltemetni, s fel akar támadni egy új, Krisztust követő életre. A keresztség tehát a bűnnel való szakítás és a Krisztus követő életre való elköteleződés szertartása. A vízben való alámerítés jelképes cselekedete arra is utal, hogy e hitbeli döntésre válaszul Isten addigi élete összes törvényszegését lemossa, egy összegben bocsátja meg. Így tiszta lappal kezdhet új életet. A keresztség ugyanakkor Isten segítségül hívása is az egész további életúthoz. A keresztség az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, azaz megbízásából történik. Aki vízben alámeríti a keresztelendőt, Istent képviseli. Így módon a keresztség szövetségkötés Istennel, amely a mennyben is kötve van.
Máté 18:18. Vesd össze Zsidók 12:22-23-mal. Aki értelmes hit, szívbeli döntés alapján megkeresztelkedik, ezután mindenkor elmondhatja és tapasztalhatja, az én segítségem az Úrtól van, aki teremtette az eget és földet. Zsoltárok 121:2. Jézus keresztsége előkép és minta abban a tekintetben is, hogy amint kijött a vízből, a Szentlélek alászállt és megnyugodott rajta. Máté 3:16, János 1:32-33. Vesd össze Ézsaiás 11:1-2-vel. Hasonlóképpen részesülnek tanítványai is abban a kiváltságban a keresztség nyomán, hogy ezután folyamatosan érvényesülni fog életükben a Szentlélek munkálkodása, oltalma az eddiginél magasabb szinten, mivel saját akaratukból életre szóló szövetséget kötöttek Istennel. Vétkezésükkel azonban megszakítják ezt a kapcsolatot, mivel hogy a Szentlélek szent isteni személy, aki bűnnel együtt nem lakik. Zsoltárok 5:5. Vesd össze Efézus 4:30-31-jel. Azonban ekkor is van reménység számukra, ha készek a megbánásra. 1 János 1:9. Ha megvalljuk bűneinket, ő hű és igaz, hogy megbocsássa bűneinket, és megtisztítson minket minden hamisságtól. 2 Timóteus 2:13. Ha hitetlenkedünk, ő hű marad, ő magát meg nem tagadhatja. Mivel a keresztség, a tanítvánnyá válni akarás megpecsételése és szövetségkötés Istennel, szükséges, hogy a keresztségben részesülni kívánó tisztában legyen azzal, hogy mit jelent Krisztust követni. Ezért rendelkezett Jézus úgy, hogy a keresztséget, a vele való szövetség lényegét világosan feltáró, gyakorlatias tanítás előzze meg. 6. pont. Hogyan folytatódik Isten munkája az emberben az újjászületés, illetve a keresztség után? Mit tanít a Szentírás az úgynevezett megszentelődésről? Róma 6:22. Minek utána felszabadultatok a bűn alól, és szolgáivá lettetek Istennek, megvan a gyümölcsötök a megszenteltetésre, a vége pedig örök élet. 2 Korintus 7:1. Mivel hogy ilyen ígéreteink vannak, tisztítsuk meg magunkat minden testi és lelki tisztátalanságtól, Isten félelmében vigyük véghez a mi megszentelésünket. 1 Tesszalonika 5:23. Maga pedig a békességnek Istene szenteljen meg titeket mindenestől, hogy a ti egész valótok, mind lelketek, mind testetek fedhetetlenül őriztessék meg, ami Urunk Jézus Krisztus eljövetelére. Efézus 3:16-21. Adja meg néktek az ő dicsősége gazdagságáért, hogy hatalmasan megerősödjetek a belső emberben, az ő lelke által. Lakozzék Krisztus hit által a ti szívetekben. A szeretetben meggyökerezve és alapot véve megérthessétek, hogy mi a szélessége, hosszúsága, mélysége és magassága Isten jóvoltának, és ekképpen megismerjétek Krisztus minden ismeretet felülhaladó szeretetét, hogy ezáltal beteljesedjetek Istennek egész teljességéig. Annak pedig, aki végtelen bőséggel mindent megcselekedhet, feljebb, mint kérjük vagy elgondoljuk, a mi bennünk munkálkodó erő szerint, annak legyen dicsőség az egyházban, a Krisztus Jézusban. 2 Péter 1:4-8. Isten igen nagy és becses ígéretekkel ajándékozott meg bennünket, hogy azok által isteni természet részeseivé legyetek, kikerülve a romlottságot, amely a kívánságban van e világon.
ugyanerre teljes igyekezetet is fordítva, a ti hitetek mellé ragasszatok jó cselekedetet, a jó cselekedet mellé ismeretet, az ismeret mellé mértékletességet, a mértékletesség mellé álhatatosságot, az álhatatosság mellé istenfélelmet, az istenfélelem mellé testvéri szeretetet, a testvéri szeretet mellé magasabb rendű isteni szeretetet. Jegyzet. Az eredeti görög szövegben a Philadelphia és az agapé szavak szerepelnek itt. Mindkettő szeretetet jelent, de némileg eltérő jelentéstartalommal. Az agapé különösképpen Isten szeretetét jelöli, amely minden teremtménye iránt fennáll, beleértve ellenségeit, az ellene fellázadt teremtményeket is. Továbbá kezdeményező, az eltévejedettet is megmenteni akaró szeretet ez, amely ugyanakkor feltétlenül tiszteletben tartja mindenkinek a szabad választását, beleértve ebbe szeretetének, kegyelmének az elutasítását is. Tehát a testvéri szeretet mellé isteni szeretetet, mert ha ezek megvannak és gyarapodnak bennetek, nem tesznek titeket sem tétlenné, sem gyümölcstelenné, a mi Urunk Jézus Krisztus megismerését illetően, pontosított fordítás szerint. Galata 5:22. A lélek gyümölcse szeretet, öröm, békesség, hosszú tűrés, szívesség, jóság, hűség, szelídség, mértékletesség. Pontosított fordítás. Filippi 2:13. Isten az, aki munkálja bennetek mind az akarást, mind a véghezvitelt az ő kegyelméből. Róma 6:22 érzékelteti, hogy az újjászületés nagy fordulata után a Krisztus követők egész további életét kitölti az úgynevezett megszentelődés folyamata, amely a Szentlélek és közöttük megvalósuló együttműködés által jön létre, illetve halad előre folyamatosan. Ezért szólít fel az egyik idézett ige arra, hogy a hívő ember vigye véghez a megszentelődését, a másik ige viszont jó kívánságként szól arról, hogy a lélek végezze el ezt az emberben. A megszentelődés azt jelenti, hogy a megtért ember életének minden területére kiterjed az a változás, amit az újjászületés hozott létre benne. Mindinkább Isten szeretett törvényéhez igazodik benne minden, a bűn egyre következetesebb kizárása mellett. Lehetetlen ugyanis, hogy mindjárt az újjászületéskor teljes ismeretre jusson az ember Isten szeretetét illetően, és ennek fényében azonnal meglássa magában az összes bűnt és fogyatékosságot. Ez egy folyamat, melynek során a belső ember mind jobban megerősödik az igazságban, és mindinkább kiiktatódik a bűn minden formája, annak számára korábban még rejtett megnyilatkozásai is. Külsőleg is látható lesz, hogy jellemtulajdonságait illetően mindinkább hasonlóvá válik Krisztushoz. Ezeket a beérett, megszilárdult krisztusi jellemtulajdonságokat nevezi a Biblia a lélek gyümölcseinek, utalva arra, hogy a Szentlélek munkálja ki ezeket az emberben, az ember szabad akaratú együttműködése mellett. A lélek először késztetéseket ad az embernek a jó akarásához, és amennyiben szívében azonosul késztetésekkel, segíti őt a véghezvitelben is, abban, hogy legyőzze a bűn felé húzó ösztönös természet ellenállását. Az újjászületés nem más, mint a cselekvő hit beérése, létrejötte, a megszentelődés pedig nem más, mint a hit növekedésével arányos, hitből fakadó, növekvő azonosulás Isten erkölcsi lényével, szeretett törvényével. Isten parancsolatainak a valódi megtartása, betöltése csakis hitből, hit által lehetséges. 7. pont.
Milyen kapcsolat van a megszentelődés és az úrvacsora, valamint a keresztség és az úrvacsora között? Máté 26, 27-28. Az utolsó vacsorán vette Jézus a poharat, és hálát adva tanítványainak adta, mondván: Igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem, az új szövetségnek vére, amely sokakért kiontatik bűnök bocsánatára. Lukács 22:19. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. János 13:8-10. Mondta Jézusnak Péter: Az én lábamat nem mosod meg soha. Felelt néki Jézus: Ha meg nem moslak téged, semmi között sincs én hozzám. Aki megfürdött, nincs másra szüksége, mint a lábát megmosni, különben egészen tiszta. János 13:14-15. Ha én, az Úr és a Mester megmostam a ti lábatokat, néktek is meg kell mosnotok egymás lábát, mert példát adtam néktek, hogy amiképpen én cselekedtem veletek, ti is aképpen cselekedjetek. Az újjászületés egyszeri esemény, fordulat az ember életében, ezért az azt megpecsételő keresztség is egyszeri esemény a Krisztus követők életében. Jegyzet. Kivéve azt a két esetet, amikor egy időre teljesen felhagyott Krisztus követésével, utána viszont bűnbánattal vissza tud térni még Istenhez, vagy pedig korábbi keresztsége idején alapvető ismeretbeli hiányosságai voltak az Istennel való szövetség miben létét illetően. Példa ezekre Márk 1:4-5 és Apostolok cselekedetei 19:1-5-ig. Ezzel szemben az úrvacsora ismétlődő jelképes szertartás Jézus rendelése alapján, mivel az élethosszig tartó megszentelődés a győzelmes keresztény élet lelki törvényszerűségeit szemlélteti. A keresztség ünnepélyes elköteleződés a megváltó mellett, szövetségkötés Istennel, mindhárom isteni személlyel, az úrvacsora pedig ennek a szövetségnek a megerősítése újból és újból. Az ember esendősége miatt van szükség a szövetségi kapcsolat időről időre történő rendezésére és megerősítésére. Isten nagy kegyelme nyilatkozik meg abban, hogy kész ismételten megújítani a szövetséget közte és a hívő ember között, amit az utóbbi könnyen, gyakran megsért. Jézus arra buzdítja követőit, a Mi Atyánk mintaimádságával, Máté 6:9-13-ig, hogy naponta rendezzék vele bűneiket, törvényszegéseiket. Azonban bármilyen lelkiismeretesen törekszenek is erre, az élet forgatagában és pörgésében előfordul, hogy nem veszik észre ezeket, így azok rendezetlenül maradnának a végítéletre. Ezért adott lehetőséget Krisztus arra, hogy az úrvacsora alkalmával ezeket is rendezhessék követői, ezekre is bocsánatot nyerjenek, mint egy lemosva, egy összegben bocsátva meg mindezeket. Isten kész megannyiszor megbocsátani, visszafogadni az embert, de a bűnnel való megalkuvást, a bűn könnyed kezelését nem fogadhatja el. Kifejező hasonlatot használt Jézus az utolsó vacsorán. Amint az utcára kilépő, megfürdött ember nem válik mindenestől tisztátalanná, csak a lába porosodik be, a megtért, újjászületett, megkeresztelkedett hívő sem tér vissza könnyedén, korábbi bűnnel megalkuvó életvitelébe, de mégis felgyűlnek bizonyos törvényszegések, bűnök az életében, amelyektől el kell szakadnia, meg kell tisztulnia belőlük. Amiképpen az utolsó vacsora azzal kezdődött, hogy az ősi szokás szerint, lásd 1 Mózes 18:1-5-ig, Lukács 7:44, Jézus megmosta a tanítványai lábát, az úrvacsorának is szerves része
a szent jegyek vételét megelőző lábmosás. A kereszténység körében azonban csak kevesen gyakorolják ezt ma. Elhalványult, elfelejtődött a lábmosás jelentősége, szoros hozzátartozása az úrvacsorához. Az ősegyházban még gyakorolták. 1 Timóteus 5, 9-10. Mivel Isten bűnnel együtt nem lakik, Zsoltárok 5.5, ezért valójában nem lehet megerősíteni a vele való szövetséget előzetes bűnrendezés nélkül. 8. pont. Mit jelképeznek az úrvacsora úgynevezett szent jegyei, a megtört kovásztalan kenyér és az erjedetlen pohárba kitöltött szőlőlé? Jegyzet. Az utolsó vacsora páska vacsora volt, amelyen kovászos kenyér nem lehetett. Vesd össze 3 Mózes 23.6-tal. Pál apostol értelmezi ezt a rendelkezést, rámutat arra, hogy a kovász a bűnt jelképezi. 1 Korintus 5, 6-8-ig. A kovásztalan kenyér tehát Krisztus bűnfelett győzelmes földi életére utal. Mivel a kovász az erjedést és a bűnt szimbolizálja, ezért a kovásztalan kenyér és az erjedetlen szőlőlé az alkalmas jelkép Krisztus bűntelen életének a felelevenítésére az úrvacsorán. Pál apostol írta a korintusi hívőknek, 1 Korintus 11, 23 és 26. Mert én az Úrtól vettem, amit néktek előtökbe is adtam, hogy az Úr Jézus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, vette a kenyeret, és hálákat adva megtörte, s ezt mondta: vegyétek, egyétek. Ez az én testem, amely ti érettetek megtöretik. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen a poharat is vette, ezt mondván: e pohár az új szövetség az én vérem által. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer isszátok az én emlékezetemre. Mert valamennyiszer eszitek-e kenyeret, és isszátok-e poharat, az Úrnak halálát hirdessétek, amíg eljön. Jézus kijelentései az úrvacsora jelképeire vonatkozóan. János 6, 53, 56, 57, 63. Bizony, bizony mondom néktek, ha nem eszitek az emberfiának testét, és nem isszátok az ő vérét, nincs élet bennetek. Aki eszi az én testemet, és issza az én véremet, az én bennem lakozik, és én is abban. Amiként elküldött engem az élő Atya, és én az Atya által élek, akként az is, aki engem eszik, él én általam. A lélek az, ami megelevenít, a test nem használ semmit. A beszédek, amelyeket szólok néktek, lélek és élet. A kovásztalan és megtört kenyér, valamint az erjedetlen és kitöltött szőlőlé Krisztus bűnfeletti győzelmes földi életét és helyettes áldozati halálát jelképezi. 2 dolgot kell cselekedni ezekkel az úrvacsorában résztvevőknek: hálát adni értük, valamint enni és inni belőlük. Ez arra emlékezteti őket, hogy soha el ne feledkezzenek a háláról Krisztus iránt, aki bűnre hajló természetben, mindenben megkísértve végigküzdötte földi életét, anélkül, hogy vétkezett volna, ezután pedig ártatlanul, önkéntes, helyettes áldozatként elszenvedte teljes súlyával az emberi bűnök jogos büntetését. A megtört kenyér evése és a kitöltött pohárból ivás pedig arra emlékezteti őket, hogy a fizikai eledelhez hasonlóan naponta kell táplálkozniuk a Krisztus győzelmes bűntelen életéről, valamint az ő kimondhatatlan helyettes áldozatáról szóló igékkel. Ez tartja elevenen lelki életüket, motiválja őket abban, hogy ne lankadjanak meg az Isten és felebarát iránti szeretetben, illetve az örök élet elnyeréséért folytatott küzdelemben. 9. pont.
Mit fejez ki az úrvacsora utolsó két mozzanata? Máté 26, 29-30. Mondom néktek, hogy mostantól fogva nem iszom a szőlőtőkének ebből a terméséből mind a manapig, amikor újra iszom azt veletek az én atyám országában. És dicséretet énekelve kimentek az olajfák hegyére. Az úrvacsora nem csak az addig fel nem ismert vagy meg nem bánt törvényszegések rendezésére szolgál, nem is csupán a Krisztussal való szövetség megerősítésére a jelenben, hanem a jövő felé is mutat. Utal a megváltás végső győzelmét ünneplő bárány mennyegzői vacsorájára, Jelenések 19:7-8, ahol a megváltó együtt szeretne lenni megváltottaival, úgy, hogy bárcsak egy se hiányoznék közülük. Az Isten dicsérő ének az utolsó vacsora végén felszabadultságot, reménységet, hálaadást fejezett ki. 10. pont. Milyen hatása van az úrvacsorának a hívőkre abban az esetben, ha lélekkel és értelemmel vesznek részt rajta? Vesd össze 1 Korintus 14:15. És ellenkező esetben, ha csak formálisan, megfelelő előkészület, valamint megértés és belső átélés nélkül teszik azt. Jézus kérdezte tanítványaitól az utolsó vacsorán. János 13:12. Értitek-e, hogy mit cselekedtem veletek? 1 Korintus 11:28-30-ig. Vizsgálja meg azért magát az ember, és úgy egyék abból a kenyérből, és úgy igyék abból a pohárból. Mert aki méltatlanul eszik és iszik, ítéletet eszik és iszik magának. Ezért van köztetek sok erőtlen, beteg, és alusznak sokan. 1 Korintus 10:17. Egy a kenyér, egy test vagyunk sokan, mert mindnyájan egy kenyérből részesülünk. Az úrvacsorának az a rendeltetése, hogy az abban résztvevő hívők visszanyerjék első szeretetüket Krisztus iránt, vesd össze Jelenések 2:4-jel, és ezzel együtt testvéreik iránt. Ez azonban csak akkor valósul meg, ha értelemmel és teljes szívvel élik át az úrvacsora szertartásának minden mozzanatát. Ha elmulasztják a megelőző önvizsgálatot, ha csak formálisan, tompult értelemmel részesednek az úrvacsorában, akkor abban az értelemben vesznek magukra ítéletet, hogy szívük nemhogy megtisztul és meglágyul, hanem inkább megkeményedik. Nincs közömbös úrvacsora. Az úrvacsora vagy megtisztít és mély hálára, Isten és felebarát iránti szeretetre indít, vagy pedig megkeményít, még jobban eltompítja az ember lelki érzékenységét, megtérésre való készségét, igazzá válásra való vágyakozását. A témához kapcsolódó meglátások, vélemények. Idézet. Mikor a tanítás megelőzte a keresztséget, mindenki részesült oktatásban, most viszont, hogy a keresztség megelőzi a tanítást, az oktatás szinte meg is szűnt. Jól lehet, meg vannak győződve a keresztség szükségességéről, nincsenek hasonlóképpen meggyőződve a tanítás szükségességéről. Ebből fakad, hogy míg azelőtt lelkileg csak jól felkészült embereket lehetett a keresztények között találni, ma a hívek félelmetes tudatlanságban leledzenek. Ebből fakad az is, hogy a korai időkben nagyon ritkán esett meg, hogy akik újjászülettek, keresztségben részesültek, visszaestek volna az egyházból a világba, manapság pedig mi sem megszokottabb annál, mint hogy a keresztények szíve világi bűnöktől terhes. Blaise Pascal, a korai keresztények összevetése a mai keresztényekkel. Aeternitas irodalmi műhely, Felsőörs 2005, a 25-től a 28. oldalig. Részlet Babics Mihály Eukarisztia című verséből,
1938-ból. Mit ér nekünk a test, a vér, ha szellemében szellemünk nem részes, és úgy vesszük őt magunkhoz, mint ama vadak a tetemet vagy totemet. Egy 18. századból való keresztény ének a következőképp ragadja meg az úrvacsora lényegét. Örülj szívem, vigadj lelkem, ékességed lett a hit. Vacsorához mégy Jézushoz, hivatalos vagy te itt. Ha bűnödért, halálos bért érdemlettél lelkedre, e szent asztal megvigasztal, s válik üdvösségedre. Ez örömben, reménységben Jézus ma hozzád jövök. Asztalodnál lábam megáll, testem, lelkem újítsd meg. Tisztogass meg, bűnből moss meg, kegyelmedből, Istenem. Úgy a sátán lelkem kárán nem örül, nem árt nekem. Csak hogy immár bűntől elválj, s légy hűséggel Jézushoz, halálával, váltságával minden bűnből feloldoz. Hát jöjjetek, bűnös lelkek, orvosságot kik vártok. Jézus lelke, szent kegyelme, kiárad ma reátok. Új zengedező mennyei kar, 1743.